Elmúlt 48, sőt 72 óra az tele van nálunk is az interneten a történésekkel. Úgy beszélünk az István a királyról, mint készülünk, hogy itt Szegeden a szabadtéri játékokon bemutatjuk 2013-ban, augusztus 17-én és 18-án. Szeretnénk mi ezt tényként is kezelni, de azóta néhány elég komoly szúrt és lőtt sebünk lett ebből az ügyből kifolyólag. Az első, hogy egy festőművész installációja miatt ilyen botrány tud kerekedni, hát mi nagyon utáljuk a cenzúrát, hosszan éltünk mi cenzúrában, de azt hiszük, meg azt hittük, hogy 20 év után, a rendszerváltozás óta, vagy 22 év, ez talán, és főleg egy polgári demokráciában, ez már nem fordulhat elő. Tehát maga az első momentum, hogy egy festőművésznek össze kell pakolni itt az installációját, és el kell innen menni, mert olyan nyomás van rajta, ez már eleve felháborító. Az ízlés dolog, hogy kinek tetszik, kinek nem, kinek hogy áll közel, és így tovább. A installáció után mi kerültünk sorra, ami egészen megingatott. Amikor azt hallottam, hogy Alföldi Robert személye problémákat vett fel, hogy a szerződését akarja látni az a művész úr, aki megérkezett Egerből, és aki a jelölt, és jelölte erre a posztra, akkor én felhívtam a szerzőket is, felhívtam Alföldi Robertet is, és megmondtam, gyerekek, nekem az a dolgom, szép, nagyra nőttem, jó, nagy darab vagyok, hogy körbeálljam ezt a produkciót, a szerzőit és az alkotóit. Most bajban vagyok ezzel. Egészen komolyan mondom, mert én nem szeretnék a város vezetése részéről ellenállást István a király okán és ürügyén. Nem szeretném, hogyha megkarcolnának minket, nem szeretném, ha megkérdőjeleznék a szándékainkat, és főleg azt nem szeretném, ha beleszólnának a műbe. Amíg én erre egészen fix garanciákat nem kapok, addig nem fogom azt mondani, hogy jövünk ezzel a művel. A garancia az nem arról szól, hogy kapok egy levelet a városvezetést, hogy minden rendben lesz, aludjon nyugodtan. Nekem az első számú garanciám a jelenlegi vezető Bátyai Edina. Igen. Ennek is egészen egyszerű oka van. Talán tíz éve van itt Bátyai Edina, mi az elmúlt 10 évben sok művünkkel voltunk itt, nem folyamatosan, 4-5 év kihagyással, 2008-ban voltunk utoljára. De a jelenlegi vezetés az, amelyik élvezi a mi bizalmunkat, és nagyon boldog vagyok, hogy mi is élvezzük az ő bizalmukat. Előbb mondjam, hogy egy szerződés, egy 4 oldalas szerződés, ahol bólog percek, méterek vannak, határidők, összegek, átutalások, az nem fedi le a produkciót. A produkció, és a mi esetünkben ez 300 ember. 300 ember utazik ide augusztusban Szegedre, hogy előtte 2 hónapig Budapesten próbálva a darabot, ide feljöjjön a színpadra, itt jól érezze magát, a tudását, tehetségét, művészetét, átadja önöknek. Ez nem egy 4 oldalas szerződés, hanem ez egy hihetetlen, egy vezetőség és egy produkció közötti bizalom. Hogyha ezt a folyamatot most egy vezetőváltással megakadályozzák, akkor mi rossz helyzetbe kerülünk, és itt most visszakanyarodom, és ráadásul úgy, hogy ez a vezető rögtön kikezdi a rendezőnket. Tehát azt mondom, hogy teljesen megingatja az István a király Szegeden ezzel. Tehát még csak nem is azt mondta, hogy rendben van, átnézzük és leülünk a produkcióval, hanem rögtön feltette azt a kérdést, és rögtön az összes újságban, teljes interneten megjelent, hogy megkérdőjelezi a mi szándékunkat és Alföldi Robertet. Nagyon nehéz lesz így rendesen dolgozni bárkivel. Én bízom abban, hogy előbb-utóbb ez a város rájön arra, és a város vezetése, hogy a következő időszakot, de legalábbis a leszerződött 2013-as évet
Békében kell hagyni, hogy nyugalom legyen, béke legyen. Nagyon nagy nevű produkciók jönnek ide rajtunk kívül is. Én tudom, hogy Gotár Péter is fog itt rendezni. Én tudom, hogy egy új musical is jön, az Elfújta a szél, egy nagyon nagy apparátussal és nagyon jó nevű rendezővel és színészekkel és énekesekkel. Itt elindult egy munka a 2013. évre. Az, hogy mi van utána, hogy lejár, vagy nem jár le, marad, nem marad, az nem ránk tartozik. Szörényi Leventét szeretném itt idézni, aki megmondta, hogy egy színház adminisztratív vezetésébe ezt a ominózus levélbe lejte. Ő nem predesztinált arra, hogy beleszóljon. Nem is dolga. Tehát a szerzőknek ez nem is dolga. Ez az aggály, ez az én dolgom. Mert nekem kell ezt a produkciót körbeállni és megvédeni a benne lévő alkotókat, szerzőket és művészeket. Tehát én bízom abban, hogy ez ki fog egyenesedni, és mi boldogan jöhetünk ide, annál is inkább, mert hát hihetetlenül mennek a jegyek. Tehát ennek nem szabad törést szenvedni, de ha nincs bizalom irántunk, akkor nekünk sincs a másik fél iránt. Úgyhogy én drukkolok annak, hogy holnap helyes döntés szülessen a közgyűlésben. Mivel én itt személyesen meg lettem szólítva, nem a Bari által, hanem az elmúlt napokban megint nagyon jó sajtom volt. Azt szeretném elmondani, hogy egyrészt ez egy szakma. Ez egy szakma. A színház is egy szakma. Másrészt pedig azt szeretném elmondani, hogy egyrészt végtelenül megtisztel, hogy az én szellemem járja be Szegedet. És azt szeretném meg elmondani, hogy én itt az elmúlt 8-10 évben háromszor dolgoztam. Ha ezt összeadom, ugye a Csárdás királynőt körülbelül látta 25 ezer ember, a Mányás Miskát látta körülbelül 15 ezer ember, az 40 ezer ember. A Valahol Európában látta körülbelül 10 ezer ember. Hol tartunk? Szereplő voltam. Igen, számítsuk azt is. Tehát ez durván 50 ezer ember. Ha jól tudom, itt a fesztivál nézőinek a 60-70%-a szegedi. Az 50 ezernek a 70%-a 35 ezer ember. 35 ezer szegedi polgár. Tehát amikor beszélünk a város érdekében és ilyen kifejezéseket használunk, akkor nem szabad elfelejteni ezt a 35 ezer polgárt, aki nagy boldogan tapsolt az előadás végén, itt voltam, és ami sokkal fontosabb, kemény ezreseket fizetett a jegyért, hogy megnézhesse. És szerintem ez nagyon fontos. És nagyon fontos az, hogy Szeged sok mindenről híres, de mostanában, Európában, hiszen nagyon kevés ilyen hely van, a szabadtériről híres. Arról híres, hogy van egy olyan szabadtéri színház, ahol 4000-5000 ember ül le esténként, és nem gagyi van nyomva, hanem opera van nyomva, prózai előadás van nyomva, és minden produkció megpróbál nagyon-nagyon színvonalasan elkészülni az egyre romló gazdasági körülmények között is. Azt gondolom, aki évek óta ide jár, az ezt nem érzékeli. Miközben sokkal nehezebb körülmények között és lehetőségek között kell dolgozni. Nem akarok párhuzamot vonni életem egyéb irányú tevékenységével, de olyan nagyon furcsa, hogy ami jó, ami igazán jó, arra valahogy nem vagyunk büszkék. Tehát, hogy Szeged nem büszke a szabadtérire. Miközben azt gondolom, hogy Szeged büszke a szabadtérire. És nem lehet, hogy mindenféle egyéb fájdalmak és nem tisztázott ügyek miatt ez beáldozódjék. És ez őszinte leszek, ez nem is biztos, hogy ez a Bátyai Edináról szól. Ez arról szól, hogy működik valami. Olyan nagyon nehezen dolgozunk ma, és olyan nehezen tudunk működő ügyeket létrehozni, és egyre nehezebb működtetni mindent. De ami működik, arra szerintem nagyon fontos, hogy büszkék legyünk. Mert szerintem ez tudja erősíteni a nemzettudatot. És nem pedig mindent.